Szekéren, traktoron, lovaskocsival, kamionnal, munkagéppel is felvonultak a buzsákiak a hagyományos szüreti felvonuláson. Most is több mint 100-an vonultak végig a település utcáin, annak ellenére, hogy nem sokkal előtte kiadós eső áztatta a települést. A község vezetője szerint, akik felvonultak, mint hősök. Hősnek azért, mert a nagy eső után merték vállalni a felvonulást, merték vállalni azt, hogy eljönnek az eső ellenére, de szerencség volt, mert az eső kihagyott bennünket. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy mindenki rendes ember, mindenki hisz Istenbe, és mindenki meggyőződéssel volt arról, hogy ma délután itt jó idő lesz. A buzsáki felvonulás évtizedek óta nagy hagyománnyal bír a községben, így nem csoda, hogy a környező településekről is szívesen ellátogatnak az érdeklődők. Buzsákba élmény eljönni, úgyhogy bízom benne, hogy akik itt vannak, azok megerősítik ezt, hogy valóban jó itt lenni Buzsákba, egy kicsit hazajövünk, itt megtaláljuk azt, amit keresünk. Örömet, boldogságot, barátságot, jóisten szeretetét, rengeteg ételt, italt, és sok-sok örömet kívánok mai napra, ebből mindenből egy-egy szatyorral, vagy egy-egy puttonnyal, ha úgy tetszik, hiszen születért ülünk ma, úgyhogy nagyon jó szórakozást és képviselet idézve sok-sok mosolyt kívánok a mai napra. Az elmúlt években rendszeres vendége a rendezvényeknek Buzsák, horvát testvértelepülése is, akikkel jó kapcsolatot ápolnak. Buzsák és Veliki Györgyevár települések közötti baráti kapcsolat immáron 15 éves, és minden alkalommal örülünk, hogy részt vehetünk az eseményeken, az egyik-másik fél által szervezett eseményeken, ami a jövőben is így lesz, és tovább folytatjuk ezt a barátságot. A nap folyamán a helyi és környékbeli művészeti együttesek, neves fellépők szórakoztatták a nagy érdeműt. Gyere, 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 drága cimborám, gyorsan vigasztalj, látod!